Hát sziasztok, én Dan vagyok, és ez itt egy elég rövid videó lesz arról, hogyan szerezzétek meg a Minecraft Pocket Edition-t teljesen ingyen. Ugye elég sok kamu oldal van, én most megmutatok egy olyat, ami 100%-ig biztos. Igazából 14.1-et tudjátok letölteni, a 14.2 legújabb verzió. Ugyanazt tudják, csak elméletileg bágokat kijavítottak, bár én nem találtam egyelőre súlyosabb bágokat, szóval térjünk is a lényegre. Egy mob.org nevű oldalról tudjátok letölteni. Itt ugye beírod a keresőbe, hogy Minecraft. Ugye rákeresel, itt is hozzáadnak. Itt van. Amúgy itt a story mode is le tudjátok tölteni teljesen ingyen. Nézzük csak. Igen, itt van. Lejjebb mész, le az aljára. És itt a downloadra rányomva, itt mutatja, hogy Android 2.2 vagy nagyobb, és akkor ti szépen sorba le tudjátok tölteni. Hát én általában a legalsót szoktam letölteni, mivel ugye ezen Android 4.2 van, a telefonon pedig Android 5.1. Ezért inkább ezeket szoktam használni. És igazából letöltöd, teljesen vírusmentes, tökéletesen működik, és hát igazából ez nem az. Maga a játék, hát az így néz ki. Mondom, láttátok már. Ez itt a 14.2, és a 14.1, amit onnan le tudtok tölteni. Igazából az új update, igazából ennyi az update, hogy ezeket a skineket bedobták a story módból. Ezen kívül pedig semmi. Hát ennyire van ez a videó. A következő Minecraftról szóló videóban megmutatjuk, hogy tudtok cheatelni, azaz csalni, hogy tudjátok a kommandokat használni, persze modokkal, de hogy a modokat hogy tudjátok használni, azt is megmutatjuk. Szóval ennyire van ez a videó. Sziasztok!